Arra gondoltam, hogy nézzük meg közösen, mennyi időbe telik meghajtogatni egy betűt. Hát nem tudom, van egy olyan érzésem néha, hogy az Avatar című filmet gyorsabban leforgatták, mint... Ó, hát itt egy kisebb fajta káosz kezd kialakulni, semmi baj, ura vagyok a helyzetnek. Szerintem direkt szivat egyébként, mert tudja, hogy videózom. Most vagyunk készen. 23:51.